Ezek a képek egy balesetet megelőző másodperc rekonstrukciói. Az oszlopon dolgozó szerelő az előírás szerint bekapcsolta a biztonsági övet. Lent a földön 7 ember tartotta a merevítő sodronyköteleket. Látszólag minden rendben volt. A következő pillanat mégis sok embernek örökre emlékezetes maradt. Hagyjanak engem, kérem, békén. Örülök, hogy elfelejtettem az esetet. Különben is. Ha begorombulok, úgy beolvasok valakinek, hogy magam is megbánom. Kinek? Hát aki felelős az egész disznóságért. Maga nem felelős? Én? Nekem elrendelték, hogy kezdjem el a munkát. Én utasítottam a földgyalú vezetőjét, hogy fogjon hozzá az úttükör készítéséhez. Hát ezen a helyen sürgős útkorrekciót kellett elvégeznünk. De hiszen útban voltak a telefonoszlopok. Miért nem várták meg, amíg a posta áthelyezi azokat? Sietni kellett. Úgy gondoltuk, hogy ettől még elkezdhetjük a munkát. Először az oszlop déli oldalán nyomattam ki a földet, az oszlop mellől. Amikor az északi oldalon dolgoztam, észrevettem, hogy az oszlop megroppan. Azonnal megálltam és megnéztem, mi történt. Láttam, hogy az oszlopot tartó betongyám megsérült. A betonon zúzódások és repedések voltak. A gépkezelő szólt nekem. Én azonnal kimentem a helyszínre, és láttam, hogy a megnyomott oszlopot csak a rajta lévő kábelek tartják. Telefonon bejelentettem az esetet a távközlési üzemnek, és kértem, hogy a sérült oszlopot sürgősen távolítsák el, de a többit is, hogy zavartalanul dolgozhassunk. Kérem, ezek engedély nélkül kezdték el a földmunkát. Már korábban kértük, hogy távolítsák el az oszlopokat. Igen, de nem várták meg, amíg ez megtörténik. A határidő sürgetett, nem várhatunk hetekig. Amikor kiküldtek a helyszínre, az oszlopon és a betongyámon semmiféle sérülést nem láttam, a húzalkötelek el voltak szakadva. Én dél körül értem ki. Vittem magam a rajzokat is, hogy az útban lévő oszlopok új helyét kijelöljük a közvetmester helyettesével. Kitűztük az új nyomvonalat és az oszlopok helyét. Majd kiszállítottuk a szükséges oszlopokat és betongyámokat. Mivel a közvetmester beteg volt, helyettesét bíztam meg a munka irányításával. A baleset napján 9 óra körül érkeztünk a helyszínre. 11 dolgozó volt a brigádomban. Én nem mentem ki, de előzőleg felhívtam a munkavezető figyelmét a balesetveszélyre, és arra, hogy a munkavédelmi előírásokat feltétlenül tartsák be. Kiküldéskor senki sem szólt nekem arról, hogy megsérült az oszlop. Csak a helyszínen láttam, hogy mi történt. Tudtam, hogy a hálózatszerelő ismeri az egész szakaszt, mert előző nap ő jött ki megnézni, hogy mi történt, és akkor fent volt az oszlopon is. Ezért megkértem, hogy menjen fel az oszlopra, és kösse ki a kábeleket. A munkavezető megfeledkezett arról, hogy az állékonysági vizsgálat szabályai előírják, hogy a betonlábra állított oszlop esetleges korhadását kopogtatással kell vizsgálni. Meg kell győződni a betonláb és a felerősítés jóságáról is. Ha az oszlop korhadt vagy a betonláb sérült, megerősítés nélkül nem szabad felmenni az oszlopra. A gyenge állékonyságú oszlopot emelővillákkal 3 oldalról meg kell támasztani. A szerelőt csak kellően biztosított oszlopra szabad felengedni. Én a szereléshez biztosítottam az oszlopot. A lelógó húzalköteleket 7-en tartották. 4 személyt a vonal irányába állítottam, hogy a kábel húzó erejét ellensúlyozzam. Amikor felmásztam, még minden rendben volt, az oszlop biztosan állt a helyén.
előírás szerint kikötöttem magamat a biztonsági övvel, és elkezdtem a szerelést. A munkavezető utasított, hogy először a központ felől jövő nehezebb kábelt kössem ki a harangból. Majd hozzáfogtam az acélkötél elférészeléséhez. Az elvágás pillanatában az oszlop megingott és lassan dőlni kezdett. Le akartam ugrani, de a biztonsági öv megakadályozott. Soha nem felejtem el azt a pillanatot, amikor a munkatársam a földhöz csapódott. Hiába fogtuk erősen a húzalköteleket, az oszlop kitépte a kezünkből és eldőlt. A baleset következtében a szerelő olyan súlyos gerincfeldősérülést szenvedett, hogy alsó végtagjai azonnal megbénultak és hosszú ideig életveszélyben volt. 1 hétig feküdtem vízágyon, és 3 hónapig voltam a kórházban. Azóta is gyógykezelésre járok. Vajon hányszor forgathatják vissza képzeletben a szerencsétlenség pillanatait azok, akik átélték az esetet? Hányszor merül fel bennük a kérdés? Ki felelős a balesetért? Én utasításra mentem fel az oszlopra. Tudom, hogy megtagadhattam volna ezt, ha nem érzem biztonságosnak. De úgy gondoltam, hogy ha előző nap fent voltam, ma sem történhet baleset. Én az emberekkel igyekeztem biztosítani az oszlopot, de nem számítottam arra, hogy a légkábel tartókötél elvágása következtében az oszlop húzóerőinek megváltozása a repett betongyámot kettétöri, és az oszlop kidől. A távközlési üzem raktárában 3 oszlopemelő villát őriznek. Ma is rejtély, vajon miért nem vitték ki a helyszínre? De nem csak a föld feletti hálózatszerelésnél fordulhatnak elő súlyos balesetek. A föld alatti hálózatszerelés is sok veszéllyel jár. Ebben a kábelaknában gázrobbanás történt. Igen, 2 szerelőnk volt lent, mind a 2 életveszélyes égési sérülést szenvedett. Maga, mint csoportvezető látta az esetet? Nem, én akkor már otthon voltam. Egyedül hagyta az embereit? Nekem már akkor lejárt a munkaidőm, reggel együtt kezdtünk, egy kábelhiba elhárítás előkészítésére vonultunk ki. Ugyanis magát a hiba elhárítást csak 22 órakor lehetett megkezdeni, mivel a kábel távtáplálását csak az éjjeli órákban szüneteltetik. Nappal bejártuk a nyomvonalat, hogy nem találunk-e valamilyen kábelhibára utaló nyomot. Több kábelszekrényt és egy aknát is felnyitottunk, megnéztük, van-e törés vagy más szemmel látható hiba. Erre azért volt szükség, mert a mérés a kábelhibát a páncélos szakaszon mutatta. Azért vizsgáltuk át nappal a nyomvonalat, hogy ezzel az éjszaka már ne kelljen foglalkozni. Azt az aknát, ahol később a robbanás történt, nem tudtuk felnyitni, mert egy kocsi állt rajta. Egy másik aknához mentek, hogy ott folytassák a munkát. Később a vizsgálat kiderítette, hogy már ekkor veszélyben voltak, mert ebben az aknában is magas volt a gázkoncentráció. Pedig a gázveszély megállapítására a föld alatt dolgozóknak egy kitűnő műszer áll rendelkezésére, ami már a legcsekélyebb gázmennyiséget is jelzi. Gázérzékelő készüléket azért nem hoztunk magunkkal, mert úgy gondoltuk, hogy a hiba a páncéló szakaszon van, ahol nincs akna. Mérések szerint a hibának a 07/6-os kötés közelébe kellett lenni, ezért ezt a gödröt kiástuk. Az újabb mérésekből arra következtettem, hogy a kábelhiba lehet a behúzó szakaszon is. A kiásott gödröt visszatemettük, és megbeszéltük, hogy 22 órától a behúzó és páncélos kábel találkozási pontjánál kezdünk dolgozni. A csoportom tagjainak mondtam, hogy addig menjenek haza, 22 órakor ismét találkozunk. Nagyon távol laktunk. Nem volt értelme hazamenni. Úgy gondoltuk, itt várjuk meg az estét. A csoportvezető azonban hazament. Mi pedig cigarettát vettünk, majd elmentünk ahhoz az aknához, ahol a baleset történt.
Juhász szaktárs elő akarta készíteni a munkahelyet az esti méréshez, ezért neki fogtunk felnyitni az aknát. Ez nagyon nehezen ment, mert a fedél be volt szorulva, úgy kellett kivésni. Előkészítettük a szerszámokat, majd a két szerelő lement az aknába. Nagyon sötét lehetett, mert lámpát kértek. Leadtam nekik az akkumulátoros lámpát. Körülbelül 5-6 perc telt el, amíg a hibás kábelt megtalálták. Ekkor Juhász szólt, hogy adjam le a forrasztó lámpát. Meggyújtottam, és gyanútlanul le akartam adni. Visszaugrottam, nehogy megégjek, de az egész csak pillanatokig tartott. Én az akna alján térdeltem, a robbanás pillanatában Juhász a létráról rám zuhant, égett a ruhánk, én kábultan kapaszkodtam fel a létrán. Itten néztem ki az ablakon, erre hatalmas detonáció, és szörnyen kinézve jöttek ki. Én még ilyet az életemben nem láttam, és én is 3 nap múlva szívinfarktusra kerültem a kórházba. Amikor észrevettem a kicsapódó lángot, szóltam a férjemnek, hogy az akna berobbant. Átszaladtam az úttesten, és a félig kimászott egyik szerelőt a hónaljánál kihúztam, és annyira meg voltak égve, hogy az én 2 alsó karom is megégett, egy borzalmas látvány volt. Lehúztuk róluk a felső ruhát, és kapu alá kísértük őket a sok néző miatt. 10 perc múlva jöttek a mentők. A baleset után a gázművek mérései még 3 közeli aknában észleltek 80-100%-os gázkoncentrációt. Vadász Ferenc súlyos 30% körüli égési sérülést szenvedett. Juhász György égése 50%-os volt. A bőrfelület ilyen mérvű pusztulását nem lehet túlélni. Juhász megfeszített kezelés ellenére a 30. napon meghalt. És mindez azért következett be, mert egy műszert elfelejtettek magukkal vinni a szerelők. A gázérzékelőt majdnem minden esetben kivisszük magunkkal. Csak akkor nem, ha az más csoportnál van. Nem mértünk, az igaz, de legalább 20 percig szellőztettünk. Csak otthon jutott eszembe, hogy estére kivigyem a műszert. Vajon meddig szedi még áldozatait a feledékenység?